Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és hogy ígértem egy folytatást, hogyan is kezdtem el a nyulászkodást, és erről fogok most nektek beszélni a második részben, hogy hogyan ment tovább a burgundi vörös után. Viszont ha még új vagy a csatornámon, akkor tudjad, hogy 2007 óta foglalkozok nyulakkal, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi köztük a különbség, érdemes megnézni egy pár videómat, és akkor meg fogod látni a különbséget közöttük, illetve konkrétan tárgyalom is az egyik videóban. Illetve ha új vagy a csatornámon és tetszett, amit láttál, akkor megkérlek, hogy mindenképpen lájkold. Illetve most már van tagsági lehetőség is, úgyhogy ha szeretnétek támogatni a munkámat, akkor simán a YouTube-on keresztül tudtok tagságot is létrehozni. Ott ennek megtaláljátok a feltételeit, tehát tagok tudtok lenni a csatorna tagjai, ahol kérdéseket tudtok feltenni, ennek az előnyei, privátban meg tudtok keresni szakmai tanácsadással és a többivel kapcsolatban. Nos, ugye ott tartottunk, hogy eljutottam odáig a burgundi vörösnél, hogy kereszteztem ugye az új-zélandi vöröst és a burgundi vöröst. Ugye lett egy új-zélandi vörös minőségi bakom és hozzá 2 burgundi vörös tenyész anyám, ami aztán a következő évben teljesen tele lettek a ketreceim nyulakkal. Végre elértem majdnem azt a szintet, amire vágytam, így vásárlási szempontból, ugyanis bár sok nyulam volt folyamatosan, de valahogy mindig voltak olyan időszakok, amikor egyszerűen nem tudtam vásárlót kiszolgálni. Mert egyszerűen nem voltak, még a burgundi nyúl se volt annyira kiszámítható, mint amire szükségem lett volna a folyamatos értékesítési szempontból. Tehát volt úgy, hogy jött egy nagyobb megrendelés nyúlhúsra, nem tudtam teljesíteni, csak nagy nehézségek árán. Nem azt a húst kapták sokszor a vásárlóim, tehát kénytelen voltam, és ezt jeleztem is nekik, hogy bár csemege nyulat vártak, és ugye a csemege hús között, meg a idősebb nyúl között, a nyúlhús között hatalmas a különbség, az ízvilága, meg ugye a nagysága, meg minden, és emiatt éreztem, hogy sokszor veszítek el vásárlókat, tehát ahelyett, hogy egyre jobb és jobban teljesített volna nyulászatom, úgy éreztem, hogy bár jobb lett, de stagnálok, állok egy helyben. És egyfolytában azon járt az agyam, hogy kellene ezen változtatni. Közben előjöttek különböző apró betegségek is a burgundi kapcsán, rengeteg betegség eltűnt, ami addig volt, leépítettem a német óriás állományomat, amivel nagyon-nagyon sokat kellett foglalkoznom, hiszen ott előjött a tab, fekélybetegség, fülbetegségek, szőrhullás, most erről külön nem akarok erre kitérni, de a lényeg az, meghagytam egy pár állatot magamnak, tenyészállatot, hogy azért ne menjek ki belőlük, és mindig hoztam hozzájuk egy-egy frissítést, nagyon jó helyről, de a fő vonal az a burgundi vörös lett, és az új-zélandi vörös. Voltak olyan fialások, születések, és hogy egyszerűen különböző anomáliákat láttam, illetve ami nagyon jó anya volt, egyik percre a másikra nem fialt le, ha lefialt, volt olyan, hogy 2 hetes, 3 hetes korban maga a kisnyulak egyszerűen elsorvadtak. Minden előzmény nélkül, tehát az elsorvadás az azt jelenti, hogy ott vannak az anyjukkal a fészek alatt, már kibújtak, esznek, és aztán leállt az étkezés, minden gond nélkül, és nem kokcidózis volt, hanem egyszerűen se fosdás nem volt, se semmi, belsejük is tiszta volt, májuk is tiszta volt, egyszerűen csak lefogytak, és szinte úgy volt, hogy minden nap egyik adta a másiknak a lehetőséget. Egyik nap megdöglött az egyik, kivettem, másnap megdöglött a másik, kivettem, harmadnap megdöglött a harmadik, és ez több ilyen alomba felütötte a fejét, és elkezdtem kutatni a szakirodalmat, hogy vajon mi okozhatja, mert állatorvosok nem tudtak erre válaszolni. Persze adtak különböző tanácsokat, de egyik se állította meg. És akkor eszembe jutott, hogy van nekem egy jó ismerős barátom, testvérem, aki Kaposvári Egyetemen dolgozik, kutató orvosként még hozzá, ugye állatorvosként, és magas szinten űzi ezeket a dolgokat, betegségeket, és felvettem vele a kapcsolatot, és kértem tőle tanácsot, és ő el is küldte nekem is segítségképpen az egyik szakdolgozatát, abból írta a doktoriát, hogy olvassam át, mert pont hasonló dolgokat vett ő is észre,
tehát valószínűen férgek okozzák, és amíg ezt átolvastam, egy csomó mindent megtanultam belőle genetikával kapcsolatban, ami addig teljesen hülye voltam hozzá. Bár most is az vagyok, de egy picivel már eligazodok a témában. És a lényeg az, hogy rengeteget tanultam belőle, és megértettem, hogy hát itt is vannak olyan problémák, amit orvosolni kell, például féregírtással. Ezt meg lehet tenni akár kiskorban is, ugye jelenleg amit az orvostudomány akkor tudott, hogy csak és kizárólag ilyen féregírtó szerrel csak nagy nyulakat lehet beoltani, viszont az ismerősömnek pont a szakdolgozata arról szólt, hogy igenis már 4 hetes kortól a pici nyulakat is megfelelő higítással ezt a szert, ami kiviszi belőlük ezt a férgeket, ezt lehet alkalmazni, használni nagyon nagy sikerrel. És én elkezdtem használni, és megszűntek ezek a problémáim, de még mindig, mint említettem, ott álltam a burgundival, hogy nem volt elég. És olyan problémák is adottak a burgundinál, hogy gondolt egyet, és nem párzott. Bármelyik bakhoz tettem, nem párzott. És stagnált a nyulászatom. Jött a következő lépés, elkezdtem ezzel a barátommal beszélni, és szóba került a pannonfehér nyúl. Hát hallottam már azelőtt is a pannonfehér nyúlról, ugye ez 2017-et írunk már, de hát én egy olyan kényes fajtának tartottam, ugye benti körülmények között tenyésztett nyúlról beszélünk, és így elkezdtem gondolkozni, vajon milyen lehet, amikor kint a szabadban, lényegében mindennek kitéve, melegnek, hidegnek, hát nem biztos, hogy túl fogja bírni, de addig foglalkoztatott a gondolat, hogy volt Pestre utam, és a barátom pedig megígérte, hogy ő Kaposvárról elhoz, hogy ne kelljen odáig menni, és hozott nekem 4 tenyészállatot. Ott találkoztunk, én haza is hoztam a 4 tenyészállatot, hát olyan 3 hónaposak voltak nagyjából, 2,5 hónaposak, mikor elhoztam az egyetemről, ugye fülszámozott mind a 4 különböző vérvonalból volt, 2 darab anya és 2 darab bak, és ugye mondom, kíváncsiságból elkezdem a tenyésztést. Nagyon hamar bepároztattam őket, tudni kell a pannonról, hogy nagyon hamar be lehet bakoltatni, akár már 4 hónapos korban, de azt is figyelembe kell venni, hogy milyen súlyban van, hogy megfelelő súlyban is legyen, mint minden egyes nyúlnál. És hát érdekes volt, amikor meghoztam a nyulakat, akkor a szénára úgy néztek, mint hogy mi ez. Értitek? Tehát annyi volt a szerencsé, hogy kaptam az ismerősömtől még egy kis ugyanazt a tápot, 1 kilónyit, amit 1 vagy 2 napig ettek, és közben kevergettem a saját tápot, amit én használtam addig, vagy terményt, és így átvészelték a nyulak ezt a hirtelen sokkot, hogy kikerültek a környezetből, a megszokott környezetből, és lényeg az, hogy lefiolt az egyik anyanyúl is, meg a másik is, az egyik is hetet, a másik is hetet. Hát mondom, 7 darab elsőre, ez egy ilyen átlag fiolás, nem is olyan sok, hát persze azt nem vettem figyelembe, hogy milyen korán pároztattam őket. És ugye, ahogy felnevelték a 7 darab nyulat, azok olyan ütembe kezdtek el nőni, hogy én csak így csodálkoztam, hogy mi van. Mint hogyha minden nap ütöttük volna kalapáccsal, és így dagadtak napi szinten kifele a fészekből. És 2 hónapos korban azt vettem észre, hogy a német óriás, ugye volt német óriásom is, meg a pannonfeheret, mikor rátettem a mérlegre, hát volt olyan, hogy a pannon nehezebb volt, mint a 2 hónapos német óriás. Tehát valamikor volt, hogy 60 naposon 2 kg 22 deka volt a pannonfehér. Ezzel így elkezdtem gondolkodni, és rögtön félretettem az összes nőstényt, illetve a bakokat ebből a 2 eresztésből, mondom, meghagyom tenyésztési célra, és rögtön bepároztattam a nagykönyv szerint, hogy ők hogy szokták Kaposváron 20 naposan, tehát mikor 20 naposak voltak a kicsik, bepároztattam újra az anyákat. Hát ettől rosszabbat nem tehettem volna, mivel ugye eleve fiatalon pároztattam őket. Az egyik anya lefialt 12 darabot már akkor, amit mindegy gyönyörűen felnevelt, a másik anya is lefialt, ami szintén fialt 12 darabot, azt fel is nevelte egészen, míg kibújtak a fészekből és elkezdtek enni, és aztán pedig elsorvadt, elpusztult. Tehát eleve nem bírta ezt az intenzív fialtatást, nem hagytam neki időt, hogy magához felszedje magára megfelelő súlyt, kipihenje magát és a többi, de még végül is lett tőle vérvonalam, és a kis nyulak gyönyörűen felnőttek, csak elveszítettem ugye egy jó tenyészanyát, és úgy igazából ez 2018-tól indult be, és 2018-ban, ahogy 4 hónaposak lettek az első fiolásból a nőstények, én azokat bepároztattam,
és beindult nálam a fialtatás, beindult egy húsgyár, és beindult egy olyan mértékben a nyulak szaporodása, és én ugye hát mint jó nyulász, hát mindent bepároztattam, amit csak pároztatni lehetett pannomból, és hirtelen lett vagy 500 nyulam. Ha nem is 500, 400 valamennyi lett hirtelen. Hát azt se tudtam, hogy mit csináljak velük, hogy csináljam, és az volt a szerencse, de ez már ugye 2018-2019 lett ez a mennyiség, és akkor már nagyon-nagyon sokan ugye meghallották, hogy pannonfehér, készítettem videókat én is a Facebookra, felraktam, mikor meghallották, hogy 12-14-et fial, hitetlenkedtek, eljöttek, megnézték, vásároltak, vitték, szóval nagyon jó beindult az üzlet, és lényegében ezzel a nyullal értem el azt a biztonságot, mint nyulászként, ami szükséges ahhoz, hogy egy nyulászat jól működjön, hogyha te több lábon szeretnéd a nyulászatodat megtartani. Hiszen elsődleges célom az továbbra is megmaradt az, hogy én nem húsra összpontosítok, a húsnyulakra, illetve nem húst szeretnék előállítani eladásra, hanem jó minőségű tenyészt állatokat. És ami csak így melléktermékként adom el válogatás után, vagy vágom le azokat a nyulakat, amelyek nem, az olyan meglátásom szerint nem olyan szépek, hogy továbbtenyésztésre érdemes, hogy meghagyjuk őket. Hát sajnos keveset vásárolnak tenyésztésre, és a háborús helyzet miatt is ugye azok a lehetőségek, hogy Ukrajnába vásároljanak tőlem, egy kicsit visszaszorult, és én is visszaszorítottam, de a húsmennyiségre próbáltam egy kicsit jobban összpontosítani, a hústermelésre, ahhoz viszont megfelelő felvevő piacot kellett találni. És ugye ehhez azt csináltam, hogy folyamatosan akciókat, reklámokat írtam ki, mindenütt hirdettem, ahol lehetett, és lassan, de biztosan beindult egy elég szép vándorlás, meg ugye népszerűsítettem különböző képekkel, ételekkel a nyúlhúsnak a fogyasztását, és így lassan, de biztosan Isten kegyelméből mondhatom azt, hogy minden évben nem volt gondom az értékesítéssel, bár minden évben tényleg emberileg nézve elképzelhetetlen volt, hogy én ezt a mennyiséget el fogom tudni adni, amit betermeltem, de valahogy Isten mindig megoldotta. Most bocsánat, hogy ezt mondom, sokan vagytok, akik nem hisztek az Istenben, én igen, de én látom az ő csodálatos kegyelmét ebben. És ami fontos, hogy azt a nyulat kaptam meg ebbe a pannonfehér nyúlba, és nem akarok többet róla beszélni, mert erről egy külön videót szeretnék majd készíteni, amivel egyszerűen lehet tervezni. Ez a legfontosabb. Tehát, hogyha most eljönne nálam például egy étteremnek a tulajdonosa, és azt mondaná, hogy tudom-e azt garantálni, hogy például most van február, és mondjuk 4 hónapon belül minden hónapban le tudok-e neki szállítani legalább 200 kg húst nyúlba, tehát ami azt jelenti, hogy legalább 100 darab vágóállatot, akkor azt mondanám, hogy minden gond nélkül. Mernék ezzel szerződni. Tudjátok miért? Mert a pannont mindegy, hogy mikor teszem úgy igazából a bakhoz, az mindig bakol. Ha nem is mindig, de 90%-ban. Télen-nyáron. Tudom azt, hogy ha egy X mennyiségű húsra van szükségem, akkor tudom azt, hogy ki tudom nagyjából számolni, hogy ehhez hány pannonanyát kell beállítanom. És annyi eredményem lesz. Plusz-minusz eltérés mondjuk 20%. Mert átlagosan a pannonnak a fialása ilyen 9 felett van. Ha átlagot veszünk. Valamelyik 7-et fial, valamelyik 14-et, de tehát azért mondom, hogy az átlagot 9-10-nek vehetjük. Tehát, hogyha van 10 anyám, akkor simán számíthatok arra, hogy ha mind a 10-et bepároztatom, akkor attól 1 hónap múlva lesz 100 darab kisnyulam. És 3 hónap múlva pedig, ez ami szintén nagyon fontos, olyan növekedést produkáltak, ahogy említettem a videó elején is, hogy egyszerűen le voltam döbbenve, tehát a német óriással is vetekedett. Sőt, volt olyan pannonfehér nyulam, amelyik elérte a 79. napra, a születésétől számítva, a 3 kg 45 dekát. Őket külön természetesen nézem ezeket, és a tenyésztésben megtanultak alapján lekülönítem, tehát őket tenyésztem tovább, amelyek ezt produkálják, illetve figyelem azt, hogy melyik baktól, melyik anya hány darabot tud lefialni, mennyire egészségesek, mennyire
jó tejelő az az anya, mennyire tudja felnevelni, mennyire kigyúrtak azok a kis nyulak. Ha jó tejelő, akkor abból hagyok meg, abból az alomból jó tejelő nőstény nyulakat, és a másik alomból pedig olyan bakot hagyok hozzá, ugye, ami külön vérvonalban van, ami viszont sok-sok utódot produkál. És természetesen a kaja válogatásánál is pároztatás előtt megfelelő vitaminokat kapnak a kajába. Tehát nem külön vitaminokat, hanem olyan étrendet állítok nekik össze, akár a nősténynek, meg a baknak is, ami lehetővé teszi, mert sokan ezt is nem tudják, bár én sem nagyon tudtam, de most már tudom, hogy nagyban befolyásolja a születendő nyulaknak a mennyiségét az is, hogy például rendelkezésre állt-e XY vitamin a nyúlnak a szervezetében, mennyiségben, mert akkor nem mindegy, mert akkor lehet nem 7 kis nyúl fog születni, hanem 10 kis nyúl, vagy 12, hogyha ez a vitamin, vagy az a kiegészítő rendesen benne volt a nyúlnak a szervezetében. Úgyhogy én a Pannonnal találtam egy olyan nyulat, gyerekek, amivel ténylegesen nyugodtan el lehet kezdeni egy vállalkozást. Úgyhogy tervem az, hogy a vállalkozásom azt tovább fog folytatni. Arra is rájöttem, hogy akkor lehet fenntarthatóvá és rentábilissá tenni ezt az egész vállalkozást, hogyha folyamatosan bővítek. Én igyekszek minden jövedelmet, amit az elmúlt, ezt elfelejtettem elmondani, de ami az elmúlt 10 akárhány év alatt jövedelmezett nekem a nyulászat, én azt mindet visszafektettem. Tehát én elértem ahhoz a szinthez, hogy saját családi kasszából a nyulászatra nem fordítok egy fillért se, hanem épp ellenkezőleg, ami volt a bővítés is, ez egy több ezer dolláros kiadás volt, azt a nyulak termelték ki. Tehát, és így ezért vagyok nyugodt, és egy vállalkozást így jó felépíteni, legalábbis az én meglátásom szerint, mert hogyha bármi krach beütne, akkor max jól éreztem magam, elveszítettem lehet az összes nyulamat, de igazából anyagi vesztesség abban az értelemben, hogy most elvettem volna a családtól egy fillért is, ebben az értelemben nem ért. Hiszen azt a hasznot forgattam vissza, és azt ruháztam be a nyulászatomba, amit lényegében a nyulak által megkerestem. És arról nem beszélve, hogy az a rengeteg finom, jóféle nyulas étel, kolbász, nyúlhús különböző módon feldolgozva, és maga a születések, hogy akkora örömöt tud okozni minden egyes új fészek, amikor meglátom, tehát ezt szeretni kell. Ezt szeretni kell azt, hogy fájjon a szíved, hogyha azt látod, hogy a nyulak mocsokba vannak, akkor igenis, akárha kell este is állj neki, és pucolt ki a nyúlketrecet, erőt felett is pucolt ki a nyúlketrecet, hogyha úgy van, tedd félre a dolgaidat, vagy hívjál segítséget, tehát de meg kell oldani. De ez az kell, hogy tényleg szeressed a nyulászatot, és mindenkinek ezt tanácsolom, hogy csak a pénzért, vagy azért, hogy bármilyen hasznra tegyen belőle szert, csak azért ne kezdjen bele, mindenképpen legyen egy szeretet, egy tisztelet a nyulak irányába, mert hogyha ez megvan, és nem csak a nyulak, hanem az állatok irányába is, mert hogyha ez megvan, akkor mindenképpen hasznos lesz, és haszonnal fog járni az ő nyúltartása és tevékenysége. Hát újra akaratlanul is belementem a 19 percbe, elnézéseket kérem, hogyha sokat beszéltem, viszont a következő témák azok nagyon jók lesznek, én úgy gondolom, mert egyesével fogom venni a nyulakat, legalábbis 4 nyulat tervezek, most 4 nyúlról videót, ami az lesz a cél, hogy tehát a saját megtapasztalásom és tudásom alapján bemutatom majd a németóriást, a burgundi vöröst, a pannonfeheret, a kaliforniait, a parasztnyulat, előnyöket, hátrányokat fogom tárgyalni benne, miért érdemes például ezt, vagy miért érdemes azt tartani, mikor érdemes, mik az előnyei, mik a hátrányai, ezt külön-külön tematikusan le akarom bontani, és ezek lesznek a következő videók témái, és igyekszem ezt egy 10 percbe, 12 percbe majd összefoglalni nektek. Köszönöm, hogy néztétek a videót, és követitek a munkámat, hálás vagyok érte. Fontos azt tudnotok, hogy nem az volt a célom, hogy youtuber legyek, és most se cél. Ezért is nem figyelek oda azokra, hogy ilyen minőségi vágott videókat rakjak elibétek. Én egyszerűen leülök, elmondom, megcsinálom, ezt lehet észrevettétek, lehet nem, mert egyszerűen arra már nekem nincs időm, hogy ezt még szebbé tegyem, meg még mozisabbá, vagy és a többi. Én úgy gondolom, ha valaki olyanra vágyik, akkor ne az én csatornámat nézze, ha viszont szakmai, valóban megélt tanácsokra
vágyik, és valóban olyanra, amit tud is hasznosítani, nem pedig csak a szakkönyv szerint valaki megírta és kitalálta, mert erről is lehetne ugye beszélni, hogy nem minden szakkönyv által állított tanács az állja meg a helyét a valós életbe, az valóban jól teszi, hogyha megnézze a videóimat, és ez alapján kezd el nyulászkodni. Én köszönöm szépen a figyelmeteket, további szép napot kívánok nektek, és kellemes hétvégét. Sziasztok!